3 tipp, hogy apa is magabiztosan tudja altatni a babát. Az első, hogy apa is vegyen részt az esti rutinban. Eleinte csak megfigyelőként. Ismerje meg, hogy milyen esti rutinja van a babának pontosan lépésről lépésre, és aztán egy-egy feladatot már át is tud venni ő. Fontos, hogy része legyen ennek az esti rutinnak, és hogy megismerje azokat a lépéseket, amivel a baba is könnyen el tud majd aludni. A második, hogy az egyik nappali alvást vegye át apa, és néhány napig csak ő altassa a babát ennél a nappali alvásnál. Érdemes a délelőtti első vagy a második alvást választani. A harmadik lépés pedig, hogyha már magabiztosan megy a nappali altatás, vagy már néhány napja aktív megfigyelőként és résztvevőként jelen volt apa az esti rutinban is, akkor vegye át az esti altatást. Ilyenkor fontos, hogy amikor véget ért az esti rutin és az altatás következik, akkor köszönjetek el anyától, és ott apa kezdje el megnyugtatni és altatni is a babát. Nem biztos, hogy az első nap menni fog, de hogyha szépen felkészítitek a picit is az átmenetre, és apa is magabiztosan megismeri mind a nappali, mind az esti altatásokat, akkor bizony egy pár nap után már szépen menni fog, hogy apa is el tudja altatni a babát. Érdemes olyan időszakot választani, amikor egy pár napig apa is többet van otthon, akár napközben, akár este. Tehát, hogyha karácsonykor, akár szabadságon lesz apa is, akkor érdemes belevágni.